3000 kiskacsa indult útjára a Rotary Club Eger rendezvényén. A napszemveges sárga kedvenceknek sokan szurkoltak, a patakparton családok és baráti társaságok követték figyelemmel útjukat. A rendezvényre úgynevezett kacsajegyeket vásárolhattak az érdeklődők, ezzel is támogatva a szervezők idei jótékonysági célját. Eddig minden évben egy-egy sószobát, összesen 4-et építettek a város különböző óvodáinak. Mint elhangzott, az idén kiválasztott 2 intézményt olyan eszközökkel szeretnék támogatni, amelyeket az ott dolgozók nehezebben tudnak beszerezni. A Szalapparti Egységes Gyógypedagógiai Módszertani Intézményben egy mozgássérültek számára kerekesszékes hintát telepítünk majd. A Linkó István intézménybe pedig, ahol hallássérült és beszédféltékos gyerekek tanulnak, oda pedig kerékpárokat szeretnénk majd adományozni. A Rotary alapvető céljai között szerepel a segítségnyújtás, amit minden korosztály körében próbálnak népszerűsíteni, például a szervezeteiken belül. Early Act Club, aki az általános iskolás korosztály, az Interact Club a középiskolás korosztály, a Rotaract Klubok az egyetemisták, és a rotaristák, akik pedig a felnőtt korosztályhoz tartoznak. De még itt meg kell említenem, hiszen csak 1989 óta van női tag a Rotariban, addig az Innerville Club, tehát a feleségek klubjai voltak elfogadva világszerte. Most itt Magyarországon már nagyon nagy öröm számomra például, hogy az elnökasszony, az első elnökasszony az Egri Rotary Club életében, aki átvette július 1-től ezt a pozíciót. Az idei fődíjat, azaz egy női kerékpárt, egy bélapátfalvi család nyert, akik 10 kacsajeggyel támogatták a rendezvényt, illetve annak céljait. Beszéltük a lányokkal, hogy hú, ha megnyernénk, akkor hogy visszük haza, mert hogy busszal érkeztünk. Hát és hihetetlen még mindig. A kacsaúsztatást kulturális és sportos programok kísérték a végvári vitézek terén, így például bárki kipróbálhatta magát a zumbában.